Decemberben költöztek át a kormányablak épületébe a munkaügyi dolgozók, mivel az összes irodában, az udvaron és a tetőn is folyt a munka. A felújításra már nagy szükség volt a régi épületben. Egy hőszigetelést kapott az épület oldalfala, az egész lapos tetőt leszigeteltük, illetve a tető alatti részt. Továbbá az összes ablakot három rétegű nyílászáróra cseréltük ki, valamint a fűtésrendszerét is egy modern fűtésrendszerre cseréltük ki. Egy új kazánja lett az épületnek, a korábbi két kazánt felszámoltuk, és a végén egy tisztasági festést is kaptunk. A megyei kormányhivatal az elmúlt egy év alatt több mint 10 épületet tudott korszerűsíteni a támogatásoknak köszönhetően. Az elmúlt néhány évben európai uniós pályázatok kerültek kiírásra, energetikai felújítás célzó európai uniós pályázatok. Kormányhivatalunk mindegyikbe részt vett. Ennek régebben KEOP volt a neve, most KEHOP, de a lényeg az, hogy közintézmények energetikai felújítását szolgálják. A kezdetekből fogva kormányhivatalunk megpályázta ezeket a lehetőségeket, és meg is nyertük ezeket a pályázatokat. Az osztály munkatársai két hete költöztek vissza a Cirkusz Ferenc utcába, ahol ezentúl már szebb környezetben várják az ügyfeleket. Az irodákban naponta több százan is megfordulnak. 25-en dolgozunk az épületben, és hát elég tetemes ügyfélétszám fordul meg egy év során. Függetlenül attól, hogy csökken elvileg a munkanélküliség, de forognak az emberek, tehát keresik a lehetőségeket. A hivatal adatai alapján tavaly Bács-Kiskun megyében az álláskeresők száma csökkent, a foglalkoztatottak száma pedig nőtt. Ennek hátterében többek között az átképzési lehetőségek és az ifjúság garancia program áll. Utóbbi a 25 év alattiaknak segít. A 10 milliárd forintos keretből 9000 fiatal tudnak bevonni a munkaerőpiacra. A négy legjobb járás közül ma pillanatnyilag Bács-Kiskun megyébe a bajai járásnak a álláskeresői adatai a legkedvezőbbek, hiszen 4,4%-os rátát mutatnak 2016. decemberében. Baján a hivatal egy másik épületében, a nyugdíjfolyósítóban is elkezdődtek nemrég a munkálatok. Az idén itt is hőszigetelés, nyílászárócsere és fűtéskorszerűsítés valósul meg.